Azzal kezdeném a történetemet, hogy én abban a kórházban dolgoztam már 3. éve, ahol a kislányom született, mint szolgáltató. Úgyhogy nekem éveken keresztül az anyukák és az újszülött kisbabák jelentették a mindennapjaimat, és nem emlékszem pontosan, hogy hol volt az a pillanat, amikor úgy éreztem, hogy valami nincs rendben azzal kapcsolatban, hogy ugyanannyi császáros van, mint természetesen szülő, de úgy, ahogy teltek az évek, úgy egyre inkább rém lett, hogy valami itt nem oké. De egészen addig nem volt ez számomra annyira fontos, amíg nem lettem én is várandós. És én egy olyan embertípus vagyok, hogy ha engem valami nagyon érdekel, akkor én a végletekig megyek el. Nem elégszem meg azzal, hogy a szomszédnéni azt tanácsolta, vagy az én családtagjaim mondták azt, hogy így meg így kellene csinálni valamit, hanem én belemegyek a legvégsőkig, és elolvasom az összes legfrissebb kutatást ezzel kapcsolatban, hogyha kell. Nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy hol szeretnék szülni. Először még azt nem tudtam, hogy hol, csak abban voltam biztos, hogy teljes háborítatlanság, hogy nem szeretném, hogyha bedaráljon a rendszer, nem szeretnék fölösleges indítást, oxitocint, meg a stb. Nyalánkságot, amik ma mennek. Először azt hittem naívan, hogy a magánkórház az biztos egy garancia arra, hogy háborítatlan szülése lesz az embernek. Aztán láttam egy olyan kutatást itt Magyarországon, hogy az égvilágon semmi különbség nincsen a magánkórházak meg az állami kórházak között, úgyhogy azt el is vetettem, és akkor valahogyan rátaláltam az otthonszülésre, és az elejétől kezdve azt éreztem, hogy igen, ez az, amit én szeretnék, hogy itt megadatik majd minden, amire vágyom, hogy ne szóljanak bele, hogy én milyen ütemben vajúdok, ne legyen fölösleges gátmetszés, ne kelljen háton fekve vajúdni. Úgyhogy meg is kerestem a bábámat, akivel ugye végigcsináltuk a 9 hónapot. A várandóságom felétől kezdve én már nem jártam terhes gondozásra, mert tisztában voltam vele, hogy ez is csak egy hungarikum, hogy elmész a nőgyógyászhoz, aki megnézi a mészájat, abból megállapít valamit, ami egyáltalán nem releváns a terhességgel kapcsolatban, úgyhogy csak a genetikai vizsgálatokra jártam végül. Az utolsón, ha jól emlékszem, a 20. környékén voltam, vagy a 24, valahogy így már nem emlékszem pontosan, és én pontosan tudtam azt, hogy akkor még nincsen befordulva a kislányom, mert annyira látványosan feküdt a hasamban, hogy kívülről is meg lehetett azt mondani, hogy fölül van a feje és lent a lábikója. És már a 3. genetikai vizsgálaton azzal riogatott az orvos, hogy ez majd császár lesz, pedig hát akkor még nagyon korán voltunk, akkor még a felénél jártunk, és teltek a hetek, mindent elkövettünk, amit csak tudtunk, minden egyes nap spinning babyzeltem itthon, minden népi hagyományt kipróbáltunk, a zenét, a hideg-meleg borogatást, a mokszázást, fejenállást, de teltek a hetek, és nagyon úgy nézett ki, hogy itt semmi nem segít. És a 37. héten bejelentkeztem Kistarcsára, mert tudtam, hogy ők TB finanszírozottan csinálnak külső fordítást, amire egyből kaptunk is időpontot, és el is mentünk, viszont sajnos nem sikerült, mert ahogy megkaptam ezt a mélyizomlazítót, valamiért nagyon rosszul lettem, és eszméletvesztés közeli állapotba kerültem, és ezért már nem is folytattuk tovább. Viszont nem ajánlották fel azt, hogy tudok náluk farosan szülni, mert a kislányom lábtartásos faros volt, ami azt jelenti, hogy törökülésben voltak a lábai, és hiába a Kistarcsa az élen járó a faros szülésben, ők még csak ott tartanak, hogy egyelőre azt merik bevállalni, aki a tökéletes faros. Hát aznap nyilván teljesen össze voltam zuhanva, és egész nap itthon sírtam, és úgy voltam vele, hogy nincs mit tenni, és feladom. És aztán másnap reggel felkeltem, és azt mondtam, hogy dehogy fogom én feladni. Úgyhogy kértem egy újabb időpontot külső fordításra, csak most már a Róbert magánkórházba, amire meg is kaptuk 4 nap múlva.
Viszont úgy döntött a kislányom, hogy ő elindul 2 napra rá, úgyhogy reggel 10-kor elfolyt itthon a magzatvíz, és akkor már tudtam, hogy így is úgy is császár lesz, viszont nem akartam ennyiben hagyni. Átjött a bábám, átbeszéltük, hogy mi fog velem történni, és átküldte nekem üzenetben a tankönyvi leírását a faros szülésnek. És én vajudás közben itthon azokat olvasgattam, azokat memorizáltam, fel akartam készülni, hogy esetleg én megpróbálom. Nagyon gyorsan lettek az elején 10 perces fájásokból 3 perces fájások, úgyhogy nagyon begyorsult ott a folyamat. Úgyhogy be is mentünk 5 órakor a kórházba. És ahogy beléptem, egyből úgy fogadott engem a nővér, hogy hozzam magammal a köntösömet, meg egy WC papírt. És kérdezte, hogy miért sírok. És mondtam, hogy azért sírok, mert nem szeretném, hogy császármetszés legyen, mire ő nagyon gúnyosan azt felelte, hogy de hát pontosan tudta, hogy ez fog történni, és bekísért engem a vetkőzőbe. Ott mondta, hogy ugye készítsem ki a hálóingemet, és mondtam neki, hogy elnézést, az a másik bőröndömben van, amit kint hagytam a családomnál a váróban, és erre elkezdett cisszegni, hogy hát én ezt nem hiszem el, hogy még itt neki kell rohangálnia, és hogy én miért nem tudom ezeket, hogy császárnál hogyan kellene erre az egészre felkészülni. Levetkőztem, felvettem a hálóingemet, és átmentünk a vizsgálóba az orvoshoz, aki felhangon kérdezte, hogy miért nincsen programcsászár időpontom, miért nincs friss laborom, és mondtam neki, hogy azért, mert én nem szeretnék császárt, és kérdezte, hogy nem tájékoztatott engem a nőgyógyászom arról, hogy ennek ez a menete, és én mondtam, hogy nem jártam terhes gondozásra az utolsó időszakban, úgyhogy nem. És méhszájvizsgálatot csinált, rettenetesen fájt, az soha életemben nem éreztem még olyan fájdalmat, mint amit ott ő okozott, és azt mondta, hogy eltűnő méhszáj, teljes tágulás. És én iszonyatosan meglepődtem ott, hogy reggel 10-kor ment el a víz, szerintem délig nem is voltak egyáltalán fájásaim, amiket éreztem volna, és ott tartottunk, hogy 5:30 van, és nekem már teljes tágulás volt, és ez adott egy ilyen hihetetlen erőt, hogy mintha összeálltak volna a csillagok, hogy igen, az azt jelenti, hogy ez egy gyors szülés, és minden adott ahhoz, hogy ez nekem sikerüljön. És mondta az orvos, hogy akkor készítsék elő a műtőt, amire én mondtam, hogy nem fogok beleegyezni. És akkor átkísértek a szülőszobára, ott felrakták a CTG-t, természetesen minden rendben volt velünk, és kezdetét vette a hadakozás. Az orvos nagyon lekezelő volt velem, 1 percet sem nézett a szemembe, folyamatosan idegesen járkált fel alá a szobába. A nővér az szinte kiabált velem, hogy én mégis mit gondolok, mi az, hogy megtagadom a császármetszést, ez nem így működik. Igazából semmi érdemi dolgot nem mondott nekem az orvos, csak szitkozódott, és odáig fajult ez a dolog, hogy rám hívta a rendőrséget, hogy itt van egy nő, aki éppen veszélyezteti a gyermekét. Mondtam neki, hogy tessék ránézni a CTG-re, én is jól vagyok, a kislányom is jól van, nincsen senki veszélybe, teljesen fölösleges itt ezzel riogatni. Egyébként természetesen nem jött ki a rendőrség, hiszen mondták, hogy mégis mit tudnának velem csinálni, nem fognak leszíjazni engem. És ja, természetesen a férjem egyébként nem lehetett ott velem. Igazából olyan volt, mint egy rémálom. Az egész kórházi személyzet akkor már odajött, mert mindenki hallotta, hogy mi történik. Oda gyűltek az ajtóba, és mindenki folyamatosan szitkozódott, és engem szidott, hogy mit képzelek magamról, és hogy feltartom a műtőt, miközben egyébként senki nem volt rajtam kívül a szülőszobán, és hogy én ezt hogy gondolom magamról, hogy nem a piacon vagyunk, hogy alkudozzunk. És közben én egyébként vajúdtam, ugyanúgy percenként ordítottam a fájdalomtól, de közben
a tudatom minden egyes porcikájával arra kellett koncentrálnom, hogy előhívjam a legfrissebb kutatásokat és érvelni tudjak, de nyilván ebbe a helyzetbe teljesen fölösleges volt ott bármivel is érvelni. És aláírtam ugye a papírokat, hogy nem megyek bele a császárba, és akkor mondta az orvos, hogy jó, akkor tessék felfeküdni az asztalra, és lábakat a kengyelbe. És mondtam neki, hogy nem fogok háton fekve szülni, mert pontosan tudom, hogy a faros szülésnél az nagyon fontos, hogy 4 kézláb kell vajúdni, illetve kitolni. És nekem ez nagyon gyanús volt, hogy ezt mondta, hogy feküdjek fel, úgyhogy úgy gondoltam, hogy felkérdezem őt, hogy tisztában van-e a faros szülésnek a dolgaival, és elkezdtem kérdezősködni, hogy milyen vészhelyzetet, milyen műfogással szeretne majd elhárítani. És megkérdeztem, hogy és azzal tisztában van, hogy a faros szülésnek a fő aranyszabálya az, hogy hands-off van, tehát, hogy egyáltalán nem szabad addig a babához érni, ameddig a feje is ki nem jön. És azt mondta, hogy mit hordok össze ilyen sületlenségeket, és én ezeket honnan veszem, és én ezeket ne tudjam jobban, mert én nem értek hozzá. És ott volt az a pillanat, amikor rádöbbentem arra, hogy ez az orvos semmit nem tud a faros szülésről, ha velünk történik bármi, akkor ő nem fog tudni rajtam segíteni, és nagyon megijesztett az, hogy az egyetlen ember, akinek elvileg ezt tudnia kellene, aki ezt 40 éve csinálja, és hogyha baj történik, az egyetlen ember, aki tud rajtunk segíteni, az semmit nem tud erről. És elhiszem, hogy nem ő tehet róla, hogy mondjuk ezt nem tanulta az egyetemen, vagy nem végzett el ilyet az elmúlt 40 évben, ez nem csak az ő hibája, de az az ő emberi hibája, hogy erre inkább azt mondja, hogy én vagyok a hülye, mint hogy azt mondja, hogy ne haragudjon, de nem értek hozzá, nem tanultam, nem merem ezt bevállalni, mert féltem magát és féltem a gyerekét, ehelyett az egész szituáció úgy volt előadva, hogy itt velem van a probléma. És hát körülbelül akkor azt éreztem, hogy összedől az egész világom, hogy 9 hónapig készültem valamire, életem legnagyobb dolgára. És az egész szertefoszlik egy pillanat alatt azért, mert egy orvos többre tartja az egóját, mint azt, hogy leüljön, és mondjuk megfogja a kezemet, és azt mondja, hogy nagyon sajnálom, hogy nem tudod megszülni a kisbabádat, és nagyon erős vagy, de most itt az alkalom, hogy felkészüljünk a műtétre. És ha így állt volna hozzám, akkor nekem eszem ágában nem lett volna hadakozni, nem akartam volna ekkora felhajtást ebben a kórházban, hiszen én is háborítatlan szülésre készültem, tehát arra vágytam, hogy ez egy csodálatos nap lesz. És ehelyett az egész szülésem az arról szólt, hogy másokkal kellett kiabálnom, illetve bocsánat, én nem kiabáltam, a fájdalomtól kiabáltam, és mások elítéltek engem csak ezért, mert én szülni szerettem volna. És akkor azt mondtam, hogy rendben, nincs más választásom, akkor jöjjön a műtét. És bejött az aneszteziológus, és mondta nekem, hogy akkor most az fog történni, hogy engem elaltatnak, és a műtét végén felébresztenek. Kérdeztem, hogy van-e annak bármi megalapozott oka, hogy altatást akar javasolni, és nem epidurálist. És igazából össze-vissza habogott, nem tudta azt mondani, hogy ennek van értelme, úgyhogy azt mondtam, hogy rendben, akkor köszönöm szépen, nem kérem az altatást, akkor epidurálist kérek szépen. És meg is kaptam. Tehát igazából itt megint csak arról volt szó, hogy napra késznek kellett lennem, és nem szabadott beadni a derekamat csak azért, mert ők azt mondják. És ebben a kórházban egyébként egyáltalán nem jöhet be apuka a műtőbe. És mondtam nekik,
Hát, hogyha már idáig elküzdöttem magamat, akkor nem gondolják azt, hogy én majd a férjem nélkül leszek bent. Úgyhogy azt mondtam, hogy csak akkor vihetnek, hogyha jöhet ő is. És akkor már úgy volt az összes személyzet, hogy nem érdekel, csak maradjak csöndbe, úgyhogy bejöhetett velem. És én úgy tudom, hogy ebbe a kórházba ez még nem adatott meg senkinek, úgyhogy ez ennyi. Ki kell állni magunkért, és azt kell mondani, hogy tisztában vagyok a jogaimmal, pontosan tudom, hogy jogom van ahhoz, hogy a műtőbe bejöhessen velem az, akit én választok. És el kell azt hezsegetni, amikor azt mondja valaki, hogy mert ez így szokás, meg ezt mi így szoktuk csinálni. Harcolni kell. Odáig jutottunk, hogy a szülészet az egy csatamező, és hogyha nem vagy felvértezve, és nem vagy mindenből napra kész, akkor bedarál a rendszer egy pillanat alatt. És elkezdték a műtétet, és hát én még ott sem hagytam abba. Tehát ott is folyamatosan mondtam a magamét, hogy ne vágják el a köldök zsinort, ne fürdessék le, aranyórát szeretnénk. És az orvos akkor már folyamatosan mondta a bunkó megjegyzéseit, hogy jó, nem fogjuk elvágni, de persze ezt gúnyosan. És azt mondta, hogy aranyóra, persze. Mondanám, hogy megszületett a kislányom, de én nem tudom ezt mondani. Én a mai napig nem tudom azt mondani, hogy szültem, mert nem érzem úgy. Én nem szültem, én felfeküdtem, és kivágták belőlem a kislányomat. A szülés az nekem egy spirituális dolog, az egy utazás, az egy fejlődés, amikor egy nőből anya lesz, amikor egy magzatból élet lesz. És én úgy érzem, hogy nekem ez nem adatott meg, még a vajudás része sem, olyan értelemben, hogy odafigyelhessek magamra, meg ránk, meg hangolódjak erre az egészre. Nekem minden kimaradt ebből. Az első pár napban azt gondoltam, hogy jól vagyok lelkileg, hogy én megtisztítottam a lelkemet azáltal, hogy én mindent megtettem, hogy én kiálltam magunkért. De aztán teltek a hetek, telnek a hónapok, és azt érzem, hogy nem vagyok jól. Hiába tettem meg mindent, hiába küzdöttem saját magamért, és azért, hogy neki egy méltóságteljes születése lehessen. Nem ér semmit az egész, hogyha egy olyan országban élünk, ahol egy szülész orvos nem tud levezényelni egy faros szülést, teljesen mindegy, hogy milyen fajta lábtartással, mert a fejlett szülészettel rendelkező országokban még az otthonszülés keretein belül is lehet faros szülést. Hogyha ezt mindenhol máshol meg tudják csinálni, akkor nálunk ez miért ilyen ördögtől való. És a mai napig, hogyha látok egy olyan videót, ahol farosan szülnek, akkor teljesen tönkre megyek lelkileg. Nem, mint amúgy nem lennék. Minden egyes nap ezen pörgök, minden nap azon jár az eszem, hogy mi lett volna, ha. És folyamatosan el kell szenvednem azokat a megjegyzéseket, hogy örüljek, hogy én császáros lettem, mert legalább nem tágultam ki. Az ilyen borzalmas sztereotípiákat, amiket mondanak, hogy mert nekem könnyű volt, és én nem szenvedtem, miközben össze se lehet hasonlítani a szülésnek a fájdalmát a császárral, mert rendben, hogy én nem ismerem a kitolási fájdalmat, de akárhogy nézzük, az nem tart tovább egy napnál. Míg a császár az egy olyan brutális fájdalom, hogy egy hónapon keresztül nem tudsz lábra állni, nem tudsz köhögni, nem tudsz tüsszenteni, nem tudsz se magadról gondoskodni, se a kisbabádról gondoskodni. Olyan eszméletlen fájdalom ez, hogy én nem is értem az emberi test ezt hogyan tudja kibírni. Úgyhogy aki azt gondolja, hogy a császár az a könnyebb út, az menjen és vágassa fel magát, és majd utána meglátja. Egyébként nem tervezünk több gyereket, én soha életemben nem szerettem volna 2, én mindig is úgy voltam vele, hogy csak 1 szeretnék, viszont rettegek attól, hogy életem végig velem marad az a gondolat, hogy nem szültem és nem tapasztalhattam meg azt, amire mindennél jobban készültem.
és félek attól, hogy annyira velem marad ez a gondolat, hogy nem fogok tudni tőle szabadulni.